táncolt. Így van, egy picit szomorúbb eseménnyel fűztük ezt most össze, mert volt egykori elnökasszonyunk, Tarcsai Helga nem olyan régen, pár hete egy tragikus autóbalesetbe elhunyt Cipruson, és úgy gondoltuk, hogy ezt a mai fellépésünket, ezt mindenképpen neki ajánljuk föl, hiszen ő is nagyon sokszor megfordult itt Mecséren, nagyon sokan ismerik személyesen, győri származású, környéken született, itt nevelkedett, aztán Bécsben megtalálta a csapatunkat, eleinte mint táncos, később mint elnökasszony volt a napraforgók oszlopos tagja. Jövő hét pénteken kint Bécsben, a Collegium Hungaricumban lesz egy táncházunk, amit mi szervezünk, és ott lesz egy megemlékezés, viszont ezt a mai napot, mai fellépésünket, ezt neki szenteljük. Köszönöm szépen, és akkor a bécsi napraforgók tánccsoport boncidai táncait a Dűvő zenekar kíséri.
A Bécsi Napraforgók Táncegyüttes táncosait látták, boncidai táncokat táncoltak, Tompa Attila és Sík Réka koreográfiáját, és hát a Dűvő zenekart.